édesapám, én is az vagyok. Innen pusztát látok, vezet nyáron maradok. Akármilyen kérges is a mind a két közel. Gondolja senki azt, hogy nékem nincs szívem. Hangulatok vagyok olyan kavar, mint a ló. És megfizetem, ha lesz a hegedű hó. De én csak a pusztaságban érzem jól magam, ahol még a madárnak hiszem rondája van. Nem volt a mi családunk tartózó soha még. A tekőrrel szántott vette a nagyapám rég. Mind a pusztán az olyan énes, mint a főhívó. Nem is oda, hogy szerette a muzika szó. A mulatáshoz jó volt költöztük Úri Balázs. Elvitte a kártya, ahol a termés javán. Jószágos szegelesre főtte a végre hajtó. És még üzeget a kocsmában a muzika szó. Hát így összekönnel maradt más se ököl, se ló. Koldus lettem, koldusán lesz a muzika szó. Hely pedig a nagyapámnak uradalma volt. De micsoda, hogy gyűlölött a muzika szó. Köszönöm.